szerzetesek építették, ők kezdték működtetni. Igaz, hogy a reformáció idején egy ideig megszüntették az iskolát, de aztán 1651-től újraindították, és egészen 1773-ig a jezsuiták működtették. Tisztára egy ógörög tragédiában érzem magam. Nyugodjál meg! Dobjuk fel másképp a hangulatot! Oppan Gangnam Style, Gangnam Style. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. Kriszta? Már aludni sem lehet. Akkor kezdjük. Kriszta vagyok, és annyit kell tudni rólam, hogy vagy pörgök, vagy... Szia! Van csokid? Nincs csokid? Szervusz! Hogy nincs csokid? Amúgy Csaci vagyok. Sziasztok, Julia vagyok Segesvárról. Imádok táncolni, írni és... Várjunk dolgok! Nuanszom! Sziasztok, Beáta vagyok. Futok ide-oda, talán mert én vagyok a hisztis csoda. Imádok színészkedni. Onnan nem jut eszembe a francba! Szia! Edzés 5-kor, jó, szia! Igen, szia! Hétvégén fellépésünk van, jó, akkor utána majd nem megyek lovagolni. Na, szia! Ha miért is vagyok én Vanda? Ki vagyok, olyan megint később? Sziasztok, Avarka vagyok, szeretek szervezni és mindenben benne lenni. Hello? Végkiárusítás? Jövök, mennem kell, sziasztok! Oppan Gangnam Style, Gangnam Style. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자.